Udo. Ittyle csillám lósziklafal. Az ifjú nyár könnyű szellője, mint egy kedves vacsora melege száll. Szoktatom szívemet a csendhez. Nem oly nehéz. Ide sereglik, ami tova tűnt. A fej lehajlik, és lecsüng a kéz. Nézem a hegyek sörényét, homlokot fényét villantja minden levél. Az úton senki, senki. Látom, hogy meglebbenti szoknyád a szél, és a törékeny lombok alatt látom előre biccenni hajad, megrezzenni lágy emlőidet. És amint elfut a szimbapatok, én újra látom, hogy fakad a kerek fehér köveken, fogaidon a tündér nevetés. Ó, mennyire szeretlek téged, ki szóra bírtad egyaránt a szív legmélyebb üregeiben cseleit szövő fondor magányt, és a mindenséget, ki mint vízesés önnön robajától elválsz tőlem is halkan, míg én életem csúcsai közt a távol közelében zengem, sikoltom, verődve földön és égbolton, hogy szeretlek, te édes mostoha. Szeretlek, mint anyját a gyermek, mint méhüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint a fényt a termek, mint lángot a lélek, test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók, amíg meg nem halnak. Minden mosolyod, mozdulatod, szavad, őrzöm, mint hulló tárgyakat a föld. Elmémbe, mint a fémbe a savak, ösztöneimmel belemartalak. Te kedves, szép alak, lényed ott minden lényeket kitölt. A pillanatok zörögve elvonulnak, de te némán ülsz fülemben. Csillagok gyúlnak és lehulnak, de te megálltál szememben. Ízed, miként a barlangban a csend, számban kihűlve leng, s a vizes pohárom kezed, rajta a finom erezet, fölföldereng. Ó, hát miféle anyag vagyok én, hogy pillantásod metsz és alakít. Miféle lélek és miféle fény, s ámulatra méltó tünemény, hogy bejárhatom a semmiség ködén termékeny tested lankás tájait, s mint megnyílt értelembe az ige, alá szállhatok rejtelmeibe. Vérköreid, miként a rózsabokrok reszketnek szintelen, viszik az örök áramot, hogy orcádon nyíljon ki a szerelem, s méhednek áldott gyümölcse legyen. Gyomrod érzékeny talaját a sok gyökerecske át meg áthímezi, finom fonalát csomóba szőve bontja bogját, hogy ne dőjt, sejtse, gyűjtse sokraját. Slombos tüdő szép cserjéi saját dicsőségüket susogják. Az örök anyag boldogan halad benned a belek alagútjain, és gazdag életet nyer a salak a buzgó veség forró kútjain. Hullámzó dombok emelkednek, csillagképek rezegnek benned, tavak mozdulnak, munkának gyárok, sűrög millió élő állat, bogár, hínár, a kegyetlenség és a jóság, a napsüt, homályló északi fényborong, tartalmaidban ott bolyong, az öntudatlan örökké valóság. Mint alvat vérdarabok, úgy hullnak eléd ezek a szavak. Alé dadog,
csak a törvény a tiszta beszéd. De szorgos szerveim, kik újjászülnek napról napra, már fölkészülnek, hogy elnémuljanak. De addig, mind kiállt, ki 2000 millió embernek sokaságából kiszemelnek, te egyetlen, te lágy bölcső, erős sír, eleven ágy, fogadj magadba. Milyen magas e hajnali ég, seregek csillognak érceiben. Bántja szemem a nagy fényesség, el vagyok veszve, azt hiszem. Hallom, amint fölöttem csattog, fel a szívem. Visz a vonat, megyek utánad, talán ma még meg is találok. Talán kihűl-e lángoló arc, talán csendesen meg is szólalsz. Csobog a langyos víz, törődj meg, íme a kendő, törülköz meg, zsiló. Se étvágyad, ahol én fekszem, az az ágyad.